Csütörtök délután megérkeztek a futók Nyíregyházára a korzó mögötti térre. Debrecen irányából jöttek, és a tervek szerint még péntek délután elérik az ukrajnai rátot. Az eseménnyel egy időben a véradókat is várták a korzó első emeletén. A karitatív futóversenyhez ugyanis csatlakozott az országos vérellátó szolgálat is. Naponta körülbelül 1600-1800-an szoktak elmenni vért adni. Nyáron sajnos a szabadságolások és az allergia szezon miatt ez sokkal kevesebb, viszont ugyanannyi vérre van a nyári időszakban is szükség, ezért minden nap a rajtunk óta egy véradó napot szervezünk, így érkeztünk meg ma Nyíregyházára. Ezt megelőzte egy debreceni, Szolnok és egy budapesti véradó állomás. Szlogenünk szimbolikus üzenete, hogy felelősek vagyunk a határon túli magyarokért, a határon túl élő árvaházban élő magyar gyermekekért pedig különösképpen. Ezért nem csak véradókat toborzunk, hanem adományokat is gyűjtünk egy kárpátaljai katolikus gyermekotthon javára. A futóverseny nyíregyházi szakaszához többen is csatlakoztak. A vasváris diákok például másfél kilométeren keresztül kísérték az ultrafutókat. Sperka Tamás tegnap este Hajdúhatházon csatlakozott a csapathoz. Televíziónknak azt mondta, fontosnak tartja a rendezvény mindkét célját. Hát gyakorlatilag ennek a futásnak a célja az, ami motivál. Egyrészt a véradás, másrészt pedig a ukrajnai gyermekotthonnak a segítése. A futók Ukrajnába érkezésekor a Ráti Szent Mihály Rehabilitációs Központot is felavatják majd, amelyben itt szombaton már meg is kezdődhet az árva gyerekek gyógyítása.